first beat is right on time, right on top, like I say. Úristen, de hajadék ez. Mi ez? Hát ilyen szart! Még egy kicsit mondd azt, hogy te. Tám. Hogy érted úgy, hogy tám? Aha, értem. Azt akartad mondani, hogy tám? Only on Radio Face. Átadom neked a szót, mert én sírok. Hát ez a sutyiságnak a mélye. Hát ilyen egy ordinári, mert ennél még akkor könnyebben fogadok egy ilyen csürdöngölést. Mert akkor azt mondom, hogy ez tényleg a jó lakossági amfetaminos hangulat. De ez mi volt? Ez kinek jó és mire? Tehát, de erre hogy kell szórakozni? Tehát amit most hallottunk, arra hogy kell szórakozni? Figyeljetek, hogyha tudja valaki, hogy kell rá szórakozni, én tudom, akkor telefonáljatok már be nekünk. 062 881 881. De ez mi? Ehhez krokodil kell szúrni? Vagy mit kell ehhez csinálni? De most komolyan azt mondjad már meg. Ez a baj, hogy attól távol tartom magam, meg az összes hasonló szertől is, mert így szeretem az agysejtjeimet. Azt tudod, hogy a krokodilt azt úgy gyártják. A krokodil az úgy készül, Oroszországban használják, lerohasztja a csontodról a húst. Igen. Állítólag az egyik összetevője az olyan festék, ami a Matchboxon van. Tehát a Matchboxról kell leolvasztani a festéket ahhoz, tehát ez egy fontos adaléka a krokodilnak, tehát anélkül még túl is élet. Tehát az fontos, hogy azt hozzá kell tenni, hogy rendesen kicsináld magad. Jaj, mennyire sútyó az a kábítószer, amihez a Matchboxról kell a festéket leolvasztani, abba gondoljál bele. Figyelj, de elfelejtettem egyébként Chris Lawyer zenéhez bekapcsolni neked az előbb a videóklipet. Ez a macska, ez szerintem kifejezetten cuki. Most komolyan egy aranyos macska megment egy borzalmas számot? Nem, csak megjegyeztem meg, hogy cuki. Ez egy teljesen szőr nélküli macska? Ez egy teljesen szőr nélküli macska, kihullott a biztos, haja hogy nem kutya? Nem, ő macska. De most biztos vagy ebben? Ne, ez igen, ő teljesen biztos. Ja, háromféle állat van háromféle állat létezik szőr nélkül, bocsánat, négy. Isten, de undorító. Az egyik a kutya, ilyen van ugye a mi Kristófunknak is, özge, azt hiszem. A másik a macska, és van egy tengeri malac. A negyedik meg az ilyen lányoknak a mufja. Igen. Ők léteznek szőr nélkül, semmi más.